hagyományosan Tatán kezdte meg a felkészülést a magyar öttusa válogatott a jövő évi feladatokra. Az 1951-ben végleges formájában átadott edzőtábor folyamatosan épül, szépül, így minden igény kielégítő körülmények között dolgozhatnak a sportolók. Az év végén jó néhány nemzet öttusázója dolgozik együtt a magyarokkal. Jó lehetőségeink vannak, mert itt a futófolyoson is építettünk egy 10 lőállásos lőteret a lézernek, és egy 5 lőállást a golyós lövészetnek, és kint a régi focipályán pedig egy 16 állásos, sátras, fűtött, világított lőteret építettünk. Ez azért volt szükség, mert most jelenleg majdnem 70-en vagyunk a táborba. A most a vívóterembe folyó vívókörben több mint 50 versenyző vesz részt, a fele fiú, fele lány. Tehát egy óriási nemzetközi mezőn gyűlt össze, olaszok, franciák, írek, finnek, még két osztrák is volt, angolok. Tehát egy nagyon jó felkészülési lehetőség, nagyon jó vívás lehetőséget ad, ugye sok rengeteg ellenfél adódik, és hát a fizikai számokat pedig délelőttönként kiváló körülmények között meg tudjuk tartani. Bízunk benne, hogy egy eredményes felkészülés lesz. Az öttusázóknál már minden az olimpia jegyében zajlik. Két kvóta már biztosan zsebben van. Kovács Sarolta és Kassa Róbert szerzett indulási jogot az augusztusi Európa-bajnokságon. Rióba két női és két férfi versenyző kvalifikálhatja magát. A kvóta névre szól, de ha egy nemzetből kettőnél többen szereznek lehetőséget az indulásra, akkor még hazai pályán is meg kell küzdeni a riói repülőjegyért. Erre jó esély van a magyar válogatottnál, így a már kvótások sem érezhetik teljes biztonságban magukat. Ez tényleg egy ilyen kis megnyugvást ad. Persze azért ugyanúgy keményeltek, és igazából annyiban segít ez, hogy most megvan a kvóta, hogy nem kell mindegyik versenyre csúcsformába odaérkeznem, hogy megszerezzem a, úgymond a ranglistáról, vagy esetleg máshonnan az indulást, ezzel most már megvagyok. Így tudok egy kicsit játszani ezekkel a dolgokkal, hogy a világkupákon, az EBVB-n úgy induljak el, hogy mindegyik igazából egy főpróba az olimpia előtt. A női válogatottból Kovács Sarolta mellett Földházi Zsófia és Alekszejev Tamara szerezhet kvótát. Utóbbi két versenyző 4 világkupa versenyen, illetve a világkupa döntőben gyarapíthatja a világranglista pontokat, ami kijutást érhet, illetve a májusi moszkvai világbajnokságon direkt kvótához lehet jutni. A világranglistán elég hátul vagyok, nagyon kell küzdenem, hogy feljebb kerüljek, ugye az összes versenyen az első 10-be kéne kerülnem. Hát remélem, hogy sikerül, meg még ugye jobbak nálam a többi magyarok is, őket is meg kell előznem. Hát azért edzek. A férfiaknál Kassa Róbert mellett a londoni olimpiai bronzérmes Marosi Ádám, Demeter Bence és Tibolya Péter küzd majd a Rio indulási jogért. Marosi Ádám tudja, hogy az előző olimpián szerzett harmadik hely után kvótát és az olimpián érmet várnak tőle. Az a baj, szerintem minél túl sokat foglalkoztam ezzel a kvóta kérdéssel, úgyhogy meg itt azért nagyon sokszor megkaptam ezt a kérdést, mik a céljaim, mi lesz a kvótával, hogy lesz a kvótával. Én igyekszem úgy élni minden napja miatt, mondjuk 2 évvel ezelőtt vagy 3 évvel ezelőtt, amikor egy olyan szimpla szezont elé néztünk, illetve szezonba vágtunk, mint ami mondjuk nem kvótás volt. Úgyhogy hogy kötelezze? Persze, hát hogy ne kötelezne, hiszen ha jól tudom, akkor az a kínai srác, aki másfélétől már nem igazán öttusázik, tehát tulajdonképpen két londoni érmes aspirál arra, hogy Rióban is a dobogónak valamelyik fokára fölállhasson, és hát rajtunk kívül még ott lesz a 34 versenyző. Nyilván előnyt élveznek valamilyen szempontból azok, akiknek már megvan az indulási joga. Teszem a dolgomat. A kvóta harci júniusban zárul. Ha több magyar versenyző szerez kvótát, mint ahányan indulhatnak, akkor a Magyar Szövetség dönti el, ki utazik majd Rióba. A múlt kötelez, így Rióban is érmet vár a versenyzőktől a kapitány. Természetesen ez egy hagyományos olimpiai sportág, ugyan a csapatot elvették Barcelona óta, nincsen csapat, ez nagyon hátrányosan érinti a sportágunkat, mert azért 3 magyar rajtozárt, abból nagy baj nem lehetett. Így most egyénibe próbálunk meg majd küzdeni, és mind a két nemnél érmet remélünk, hogy aztán milyen színű, azt majd eldönti a napi szereplés. Az öttusa sport eddig 9 aranyérmet szerzett az olimpiák történetében. Ezzel az egyik legsikeresebb olimpiai sportágunk. Komoly tradíciókkal bír, és legendás sportolókat adott a magyar sporttörténelmnek és a mindennapi életnek. Ez az, ami plusz motivációt ad a jelenkor versenyzőinek. Magyar öttusázónak lenni az abban a szempontból tradíció, hogy a magyar öttusázó az egy
az egy példa szerintem mindenkinek, mert nem csak sportteljesítményben minősül ez, hanem az összes említett fiatalember, akik itt voltak, ezek mind komoly főiskolai egyetemi végzettséggel rendelkező, komoly befolyásos emberek a mai nap. És bízom benne, hogy szokás volt mondani, hogy az, aki öttusázó, öttusára adja a fejét, az nem fog ilyen halni a felnőtt létébe is, és én is így gondolok erre, úgyhogy én nagyon büszke vagyok rá, hogy ezt a sportágat választottam, és hogy az ő nyomdokúba léptem. A riói olimpián 36 női és 36 férfi versenyző közül kerül majd ki az olimpiai bajnok. A nők augusztus 19-én, a férfiak augusztus 20-án versenyeznek majd a Diodaru Modern Pentathlon Parkban.